még nem nagyon tudom, hogy mi történt a pályán. Egyelőre még nagyon a meccs hatása alatt vagyok, de úgy gondolom, hogy most egy kicsit mélyponton vagyunk, de ennél már csak jobb lesz. Én személy szerint örülök a játék lehetőségeknek, de nem vagyok teljesen elégedett egyrészt a végeredmény miatt sem, másrészt magamtól is egy picit többet vártam volna. Nagyon szépen köszönjük a szurkolást, örülök, hogy ennyit hozzá tudnak tenni a magyar játékosok is, és köszönöm a lehetőséget. First, I want to congratulate Peoch. I think they deserve the win, it's for sure, and this is the first. And the second, we have to improve a lot of things, especially on defense and the concentration. We are doing some rules on defense and we don't follow these rules, and sometimes we have these up and downs on concentration on the defense, and we give easy points in the moments where we were close to the game, and we have to try to change this mentality. And this is not just work; it's just the concentration and try to give our best every game.